You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a heart as loud as lion, so why let your voice be tamed? Maybe we're a little different, there's no need to be ashamed. You've got the light to fight the shadow, so stop hiding it away. Come on, come on. I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more. Felkérem Kónyári Kecskés Ildikó igazgató asszony ünnepi beszédével nyissa meg a ceremóniát. Szeretettel köszöntöm a végzős diákokat, szülőket, hozzátartozókat, a gyakorlati munkahely képviselőit és az intézmény valamennyi dolgozóját. Az itt megjelent diákok elérkeztek életük első nagy állomásához az általános iskola után. A nyelvi előkészítő osztályban kezdte a tanulmányait a 13A osztály, ők 5 évig tanultak az intézményben. Ő hozzájuk csatlakozott 12. évfolyamon a szakmával rendelkezők szakközépiskolai csoportja. Az élelmiszer és vegyiáru eladó osztályok 2, illetve 3 évig tanultak az intézményben. Az idő múlásával a gyakorlati munkahelyen való megfelelés és az iskolai tanulmányokban való helytállás megedzette önöket. Korábban csak iskolai elfoglaltságot a szakképzésben felváltotta a kereskedelmi egységekben való munkavégzés. Beléptek a munka világába, és akik ma itt megjelentek, sikeresen helytálltak. Sokan köszönhetnek szüleiknek, akik támogatták önöket a tanulásuk során.
osztályfőnökeiknek, akik ha kellett számon kértek, ellenőriztek, dicsértek, arra ösztönözték diákjaikat, minél jobb eredményt érjenek el. Szakoktatóknak, gyakorlati oktatóknak, akik segítették a beilleszkedést a gyakorlati munkahelyen, átsegítették önöket a kezdeti nehézségeken, akikből egyszerre diák és dolgozó ember lett. Ennek az eredménye, hogy most itt állnak a szalagtűzésen. Sokat gyakoroltak a mai eseményre, kitartásuk, szorgalmuk, az osztályfőnökök motivációja segítette ebben. A következő próbatétel a szakképzésben résztvevő diákok számára a szakmasztárverseny, ahol a szakmai tudásokat mérhetik össze. Ezt követi az érettségi előtt álló osztálynak az érettségi vizsga, a szakmai képzésben résztvevőknek a szakmai vizsgaletétele. Ehhez kérem ugyanolyan szorgalommal és kitartással készüljenek, mint a mai napra. Az érettségi bizonyítvány birtokában szeretettel várjuk vissza a diákokat a szakképzésbe, a szakképzésbe fejezőket pedig várja az intézmény a szakmával rendelkező szakközépiskolai osztályába, hogy érettségi bizonyítványt szerezzenek. Arra kérek mindenkit, hogy ne hagyja abba a tanulást, akár önképzés formájában is folytassa a megkezdett utat. Érjen el sikereket a szakmájában és a magánéletben egyaránt. Ehhez kívánok jó egészséget, kitartást és felnőtt látásmódot. Szeretném bemutatni két vezetőtársamat, igazgatóhelyetteseket, akiket szeretnék felszólítani ide a színpadra. Gellénné Posgai Györgyit, nevelési igazgatóhelyettes, aki a Szondi utcai épületben segíti a szakközépiskolai osztály és a szakiskolai osztályoknak az oktató-nevelő munkáját, és szeretném felhívni a színpadra Ecsenszkiné Fenckéta igazgatóhelyettes, szakmai igazgatóhelyettesként a Dohány utcai épületben irányítja a szakmai munkát és a gyakorlati képviselőkkel tartja a kapcsolatot. Végzős tanulóink háláját tolmácsolom az iskola vezetősége felé, akik virágcsokorral köszönik meg Kónyáni Kecskés Ildikó igazgató, valamint Gellénné Posgai Györgyi és Ecsenszkiné Penc Vita igazgatóhelyettesek munkáját. Elérkeztünk ünnepünk névadó eseményéhez, a szalagtűzéshez. Először a 2/10 E3 élelmiszer és vegyi áru eladókat és osztályfőnököket kérem, sorakozzanak fel a szalagok átadásához.
Szólítom a 2/10 E4 élelmiszer és vegyi áru eladó osztályt és osztályfőnökét.
a 2/10 E5 élelmiszer és vegyjáró eladó osztályt és osztályfőnökét szólítom a szalagtűzéshez. Eisenbahn fährt durch unbekanntes Land, vorbei an goldenen Feldern, tiefen Flüssen und zum Strand. Morgen vor dem Fenster flattert das Abteil. Anna, ich vermisse dich. Heimat und Zuhause bist, weil bei dir mein Bauch leer fällt. Szólítom a 3/11D élelmiszer és vegyjáró eladó osztályt és osztályfőnökét. I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot heal.
used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still all of me. I've tried so hard to tell myself that you're gone, but though you're still with me, I've been alone all cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, and you still all of me. Végül szólítom a 13. A osztályt és osztályfőnökeit.
Végzőseink közül elsőként a 2/10 E3 élelmiszer és vegyi áru eladó osztály gyönyörű nyitókeringőjét láthatják, melyet Hugyec Péter tanított be. We gather around, all in a room, fasten our belts, engage in dialogue. We'd all slow down, rest without guilt, not lie without fear. Disagree sans jugement. We will stay and respond and expand and include and allow and forgive and enjoy and evolve and discern and inquire and accept and admit and divulge and open and reach out and speak up. This is utopia. This is my utopia. This is my idea, my end in sight. Utopia. This is my utopia. This is my my ultimate. We open our arms, we'd all jump in, we'd all coast down into safety nets. We would share in the sun and support and welcome, be prepared by passion, not invest in outcomes. We would breathe and be charmed and amused by difference, be gentle and make room for every emotion. This is utopia. This is my utopia. This is my idea, my end in sight. Utopia. This is my utopia. This is my my ultimate. We provide funds, we'd all speak out, we'd all be heard, we'd all feel seen. We'd rise first obstacle, more defiant, more grateful. We would heal, be humbled, and be unstoppable. We'd hold close and let go, and know when to do which. We'd release and disarm and stand up and feel safe. This is utopia. This is my utopia. This is my idea, my end in sight. Utopia. This is my utopia. This is my
A 2/10 E3 élelmiszer és vegyi áru eladó osztály rövid búcsúbeszéddel és vetítéssel készült. A búcsúbeszédet Bognár Brigitta és Lakatos Katalin előadásában hallhatják. A mai szalagavató ünnepségen szaktanárainkat, pedagógusainkat, évfolyamtársainkat, szüleinket és hozzátartozóinkat. Nem is tudom, hol kezdjem, talán azzal, hogy megköszönjük tanárainknak a végtelen sok türelmet és törődést. Eltelt 2 év, ez az idő életünk talán egyik legfontosabb 2 éve volt. Ez alatt az idő alatt lettünk azok, az emberek, akik vagyunk. Emberek, akik készek szembenézni azzal, amitől eddig óvták őket, az élettel.
Nem volt könnyű ez az út, ami idáig vezetett, sem nekünk, sem tanárainknak, sem szüleinknek. Ez a 2 év hamar eltelt, szinte látjuk még magunkat bizonytalan golyaként, ahogy kíváncsian méregettük egymást. Tudjuk, sokszor nem volt egyszerű nekünk, és kerestük, hogy hol vannak a határok, és próbáltuk kitágítani őket. Néha csendes szóval, bizalommal, máskor hangosan, dühöngve, őrülettel. Azok voltunk mégis, amiknek lennünk kellett, lázadott tinédzserek. Örökre összeköt bennünket az együtt töltött idő, a ballagás, a búcsú egy példa csupán az idő múlására. A barátságokat, az emléket nincs hatalma megtörni. Természetesen az elmúlt 2 év emlékei vissza nem hozhatóak, de életünk végéig felidézhetőek. És most kéz a kézben állunk, itt együtt, útra készen, mosolygunk az álmainkra, nem gondolunk arra, mi rossz volt, csak arra, mi örök emlék maradt. Egymásra nézve talán először érezzük mindnyájan. Igen, ez egy olyan pillanat, olyan, mikor nem számít hányféle egyéniségből áll a csapat. A lényeg, hogy itt együtt állunk, s tényleg osztállyá váltunk az elmúlt 2 év alatt. És végül, de nem utolsó sorban szeretnék megköszönni osztályfőnökünknek, a második anyukánknak, Miklósin és Panyel Annának, hogy mindig kitartó volt, kiállt mellettünk, és bizalommal fordulhatunk hozzá, akármi történt velünk. Köszönjük még egyszer! Végül Richard Bach gondolatával búcsúznánk. Kötelességed minden életben egy van csupán, légy hű önmagadhoz. Something that can wash out the pain. And I'm sleeping all these demons away. But your ghost, the ghost of you, it keeps me awake. My friends had you figured out. Yeah, there's so much inside of you. You tried hiding another you, but your evil was coming through. These acting on the wall, well, they watch every move I make. Bright light living in the shade. Your cold heart makes the spirit shake. I had to go through hell to prove I'm not insane. I submit the devil just to know his name. And that's when my love was burning. Yeah, it's still burning. I keep going to the river to pray, 'cause I need something that can wash out the pain. And I know I'm sleeping all these demons away, but your ghost, the ghost of you, it keeps me away. I keep going to the river to pray, 'cause I need something that can wash out the pain. And I know I'm sleeping all these demons away, but your ghost, the ghost of you, it keeps me away. Each time that I think you go, I turn around and you're creeping in, and
középiskolai osztálytánca előtt egy búcsúbeszéddel, egy nagykövetőnk vallomásával, valamint egy osztály közösen eltöltött 5 évéről szóló vetítéssel készültek. A beszédet Zsigó Anita, Babics vallomását pedig Sherlock Viktória előadásában hallhatjuk. Tisztelt tanáraink, tisztelt szüleink és családtagjaink, kedves barátaink! Eljött az a nap, melyre 5 éve várunk. Immár mindannyiunkon díszeleg a szallag, amely megmutatja, hogy meddig jutottunk el, és ezzel bebizonyítjuk, hogy minden nehézséget legyőztünk. Mert ez az 5 év tele volt akadályokkal és olyan feladatokkal, melyeket együtt sikerült teljesítenünk. Az egyik a felnőtté válás, ami többé-kevésbé mindannyiunknál megtörtént. Volt, akinek az is kemény kihívás volt, hogy ne bukjanak meg. És most már látja mindenki, hogy igenis megérte idáig kitartani. Többen kihullottak ebből a közösségből, így az osztály létszámának változása egyre szorosabb és szorosabb kapcsolatot épített ki köztünk. A családi körünkben jó pár tanárunk is beletartozik, akik terelgettek minket a helyes útra, és azt is megbocsátották, ha valamelyikünknek éppen rossz napja volt. Hozzátenném, hogy ez a fordítva is így volt. Olyan kapcsolatot ápol tanár és diák, hogy sokszor úgy érezzük, mint a valódi vérrokonság lenne köztünk. És hiába nem egyforma, ugyanaz a vér csorog éreinkben, rokonlelkek vagyunk. A tanárt érdekli, még tanít, mi már kénytelenek vagyunk érdeklődést kifejezni ez iránt. És a figyelemnek köszönhető, hogy valóban tanítottak nekünk új dolgokat. György Franka osztályfőnökünk azt tanította, hogy mindennek van jó oldala. Gál néni, Pozsgai Györgyi néni pedig azt, hogy néha nem árt felnézni, és bevezetett minket a mandala készítés sejtelmeibe. Kosinszki Miklós tanár úrtól vicceket tanultunk, melyekkel egy társaságban nem égünk le, de a történelem érettségén is lehet elsütjük a poénjait. Szatmári Viktória tanárnőnek köszönhető, hogy tudjuk, hogy a papír elázik az esőben, valamint, hogy Blaha Luisa téli cipőboltban ne vásároljunk. Kis Zsuzsanna tanárnő tanításai szerint jogászokkal nem éri meg kezdeni, és nem mindegy, hogy valamiről gyakorlatilag vagy konkrétan beszélünk. Szentgyörgyi Zsuzsanna tanárnő szerint a Tejfölt és a Naplót nem szó szerint fordítjuk angolra, de nem hiszel, hogy igazunk. Facsi néni óráin már szinte jó röplabdázunk. Sajnos nincs idő az egész tanári karról beszélni. A lényeg, hogy megnyugtassam őket, jól végzik a munkájukat. Ha megengeditek, beszélnék pár szót az osztályról. Tény, hogy ahova eljutunk, ott kőkövön nem marad. Tavaly évelején kaptunk egy osztályt, akik már hozzánk tartoznak. A mi kis osztály nem a jó tanulmányi eredményéről híres, de bőven büszkélkedhetünk kiemelkedő versenyeredményeinkkel és példamutató szorgalmunkkal, melyet a Comenius európai országok együttműködő programjában biztosítottunk. Az osztály több tagja kijutott ennek keretében Lengyelországba, Törökországba, Romániába, Olaszországba és Angliába. Az 5 év alatt alakultak igaz barátságok és ellentétek is. Reméljük, hogy az osztály tagjai szeretettel emlékeznek majd, és néha eszükbe jut, amit egymástól tanultak. Voltak viták és egyet nem értések, de az esetek többségében a nevetéstől folyt a könnyünk. Bizonyára minden minket tanító tanár tudja, hogy ha a dolgozatai nem is sikerültek valami jól, minden másban számíthattak ránk, és reméljük, hogy ez így is marad az iskola befejezése után. Most pedig kedves osztályunk szeretne 3 tanárunkhoz, illetve immár barátunkhoz szólni, és munkájukat egy-egy virágcsokorral megköszönni. Szeretnénk, ha ez a 3 tiszta szívű ember feljönne a színpadra, hogy lássa ma mindenki, aki itt van, hogy kik azok, akik a legtöbbet áldoztak értünk, és azért, hogy ma itt lehessünk. Az első Györfi Blanka osztályfőnökünk, aki rengeteg áldozat árán vitt végig minket az 5 év során, és szeretnénk, ha tudná, hogy az élet egyik legnehezebb dolgát tanította meg nekünk. Döntés hozni. Megtanította, hogy néha tudni kell nehéz döntés hoznunk, és hogy eljött az idő, amikor mások boldogsága érdekében magunkat kell háttérbe helyeznünk. Köszönjük az értünk tett eddigi munkáját!
A másik, akit szeretnénk ma megtisztelni, Gelléné Posgai Györgyi tanárnő, aki nem kevés energiát és türelmet fektetett munkájába azért, hogy idáig eljuthass. Szeretnék, ha tudná, hogy ez a munka nem volt hiába való, és ígérjük, hogy a sok energia és fáradozás meg fog térülni, ha kilépünk a nagybetűs életben. Nem csak a tananyagot tanította meg, hanem élni is, és tiszta szívből feltétel nélkül szeretni. Reméljük, hogy az osztályba lehetünk, melyet soha nem felejt el, és akikre mindig szeretettel emlékszik. Továbbá szeretnénk Szatmári Viktória tanárnőnknek megköszönni az utolsó évünkben nyújtott kemény munkáját és segítségét. Köszönjük, hogy osztályunkat a nehéz időkben és szívből támogatta, és sosem hagyott minket cserben. Mindenben számíthatunk rá, és reméljük, a jövőben is számíthatunk rá. És végül szeretnék megköszönni a tánctanárunknak, Dorozsmai Orsolyának, hogy benne tanította nekünk az osztálytáncot, illetve a keringőt. Ady Endre idézettel szeretném a beszédet lezárni. Nem az a fontos, hogy meddig élünk, hogy meddig lobog vérünk, hogy csókod meddig kérünk és adunk, hanem az, hogy volt egy jó napunk, amiért érdemes volt élni. Köszönöm a figyelmet! Babics Mihály, örökkék ég a felhők mögött. Részek. Hiszek abban, hogy élni érdemes. Talán nincsen célja és értelme, mert cél és értelem emberi fogalmak. A világnak nincs rájuk szüksége. A világ több, mint minden emberi. Hiszek a világban, mert eszem el nem éri. Én hiszek a harcban, az ész harcában a vakerők ellen, melyek a világ vakerői, vagy az én lelkem csüggedései és indulatai. Igaz, ezek a vakerők hozzátartoznak ahhoz a minden észnél magasabb valamihez, amiben végre is meg kell nyugodnom. De a harc is hozzátartozik, és az is, hogy eszem a saját törvényeit kövesse, és az szerint vezessen. Magunk is része vagyunk talán a vakerőknek, de ez bízik csak a vakerőkre. Vallom azonban a bölcsességet is. Harcom nem megy túl a józanság vonalán. Magam is érzem, ami ellen küzdök, és tudom, hogy minden rombolás engem rombol. Nem is rombolni akarok, inkább építeni. Az ész halkalhasson a tényekre, mint a delej. Nem ellensége az erőknek, hanem egy erő a többi közt, együtt építve velük. Az erők a múlt, az ész a jövő. Egymásba kapaszkodó fogaskerék. Magyar vagyok. Lelkem, érzésem örökséget kapott, melyet nem dobok el. A világot nem szegényíteni kell, hanem gazdagítani. Hogy szolgálhatom az emberiséget, ha meg nem őrzök magamban minden színt, minden kincset, ami az emberiséget gazdagíthatja. A magyarság színét, a magyarság kincsét. De mi balga volnék, ha ugyanakkor más színt, más kincset el akarnék venni vagy meggyengíteni. Én hiszek a testvériségben. A színek együtt adják ki a képet, a hangok együtt adják a koncertet. Hiszek a művészetben, mely kinyitja elénk a világot, mely kiröpít a pontból és a pillanatból. Hiszek a lélekben, mely szereti a virágot. Annyira szereti, hogy újra csinálja, annyira szereti, hogy meg sem elégszik vele. Ha érdemes a világ, érdemes szeretni is. Érdemes másolni, érdemes a fantáziának folytatni is. Hiszek az alkotásban, mely a lélek nyelve. Nem mindenkié, csak a magasabb lelkeké.
mint a nyelv sem minden állaté. Hiszek a munkában. Ami szép, az nehéz. Az anyag ellenáll, és az én lelkem csüggedései és indulatai. Hiszem, hogy ez a nehézség is hozzátartozik a szépséghez, mint a harc és szenvedés a világhoz. Hiszek a harcban, mely szüli a vágyat a békére. És hiszek a békében. Hiszek a harmóniában, melyre vágy a lélek, a szépségben, melyért kiáltoz az anyag, a szeretetben, melyért epednek a népek. Hiszek a nehézben, hogy nem lehetetlen. Ha nem hinnék benne, magam tenném lehetetlenné. Oly bűn, melyre nincsen föloldozás. Csak a hit teheti lehetségessé. Ember vagyok, s hiszek az emberben. S ha néha elfáradok, s az állagot és anyagot irigylem, ez nem hitem megtörése, csak erőmé, mely nem semmi, de nem minden. Derékerül. Majd megnyugszik egyszer, de nem fogy el. Hiszem, nyugodt kincsé lesz, és örök haszon lett. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm wasted, and I'm wasted every day. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. And live the rest of our life, but not together. 2 o'clock in the morning. The days are cold and the cards all fold, and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Hop in that window, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night.
Enough Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told, and I wanna tell the world before I get too old and don't remember it. So let's dissemble it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Ki az, aki tudja, merre fúj a szél? Ki az, aki tudja, hol talál a holnap? Ki lesz majd, aki biztos elkísér? Ha majd rossz napokon félelmek elrabolnak. Nem volt még, aki nem hibázta el. Nem volt még, aki semmit nem veszített. Amit féltünk, olyan könnyen illan el. Lehet megéget, ami tegnap felhevített. Mint egy jégvirág, nézem az üvegen át. Mint egy forró szél, úgy fújt a szívemen át. Hittem már déli bábnak a napsugarát. Valami elmúlt, valaki mindig a szívedben lát. A szívedben lát. A szívedben lát. Oh, a szívedben lát. Most újra élek, elhagy a félelem, amit elhibáztam, az a végzetem. Ha érez a szívem, fut az értelem, soha nem feledem. Valamelyikbe érzem, hogy mennem kell, mert vár valahol egy másik út. Hogyha most is úgy szeretsz, engedj el ma már, nem köt ide csak a múlt. A kezed fogom ma is ugyanúgy, mint régen. A képen ott vagy te is velem, és nem értem, miért szakad el a kép, hova tűnik a sok emlék. Leperegnek az utolsó könnyek, elfelejtjük, hogy van egy álmunk. A vonatok indulnak és jönnek, de mi nem tudjuk, hogy kire várunk. Az első és az utolsó lépés, téged bánt és ez nekem is fáj. A szívünkben ott napul az érzés, soha semmi nem lesz ugyanúgy már. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around, slowly drifting away. Wave after wave, wave after wave, slowly drifting. And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave. Wave after wave, wave after wave, slowly drifting. Ja, most videó? Nem. Na, megkegedje. Mondta is a G-man.
Julie. Kegyetlen! Igen is. Olyan. Rózsaszín sündisznócska, uzsonnás. Az a könnyű. Rózsaszín sündisznó. Rózsaszín uzsisztacskója. És ez most gyorsan. Rózsaszín sündisznó. Nem tudom. Csak nehogy már jönnek erre takarni. Húzzál innen! Nekem te ne csináld! Jézus! Várjál! De amúgy baszkod, az nem baszkod! Baszk nyelven van, gyerekek. Na, Vikusz. Én nem. Ez de régi. Csináld ezt a kacsintást. Nem, mint amikor csajzol, hanem ilyen gázul. Így. Tudod, amit szoktál. Nagyon csúnya vagy. Ezzel ismételjük úgymond át a feltételes... Csináld már azt, na már. Amikor kezdődik az előadás. Mikor kezdődik? Ennek még színes karja. Mint a kalapács olyan. Csináld már! Látjál már! Kapcsolt a kamerát. Fia, a jogaimat sérted ezzel a Várj, ezt tanuljál meg beszélni. Vágod, hogy a jogaimat sérted? Személyes jogaimat? Igen.
tell me that you want me, girl, you got nothing to lose. I can wait no more. Ya no puedo más. I can wait no more. Ya no puedo más. Welcome to the dancing scene. You want it back, then come with me. Breaking the rules, baby, the way you move. Ain't nobody doing like you. Like to play with fire, let me be your lighter. Show me where to go, show me where to go. When you like a boy, just get up and go. Shake it, baby, all up on the floor. Shake it, break it, come give me some more. Shake it, baby, all up on the floor. Shake it, break it. És a 2/10 élt élelmiszer és vegyi áru eladó osztály a megjelenteknek elsőként egy keringővel szeretne kedveskedni, az osztály koreográfusa Orosz Balázs. Beats fast, colors and promises.
suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Először is szeretnék megköszönni tanárainknak kitartó munkáját, hogy bevezettek minket a tudás világába. Az a türelem, melyet tanítottak, példaértékű. Szeretném kiemelni osztályfőnökünket, aki alázatos és segítőkész, és mindig készen állt, ha valami baj volt. Sértődés ne essék, ha bárkit is kihagynánk, de külön köszönet illeti a következő tanárokat. Donogán Kitti, osztályfőnök helyettes és tesi tanár. Ő volt az, aki megmozgatta fáradt izmainkat. Királyföldi Erika, angol tanárnő. Köszönjük, hogy az angol nyelv rejtelmeibe beavatott. Mikola György, angol tanár úr. Vicceire mindig vevők voltunk. Műlerné Mihók Márta, német tanárnő. Mindenkori kedvességét nem felejtjük. Sárközi Tamás, osztályfőnök ára ismert áruforgalomtanár, akitől megtanultuk, hogyan kell bánni az emberekkel, hiszen rossz volt az osztály, ő nyugodtan kezelte a helyzetet. Köszönjük a 2 éves munkáját, és hogy jó tanácsokkal látta az osztályt. Ne aggódjon, mindenki átmegy a vizsgán, kivéve aki nem. Setényiné Török Hedvig, kabinet, áruforgalom és jogszabálytanárnő. Ő volt, aki részletes információkkal látott el, nagyon nagy hasznát fogjuk venni a való életben. Sinkovics Melinda, osztályfőnök helyettes, pénzforgalomtanárnő. Hosszú szőke fürtjeit nem felejtjük, mint ahogy az sem, ahogyan belevitt minket a pénz történelmébe. Szántó Ibolya, pénzforgalomtanárnő. Humoros reggeli frissítőit hiányolni fogjuk. Tiborszné Rónai Marian, testnevelőtanárnő.
Nem csak testünket, de kulturális élményeinket is állandóan szinte tartotta. Tóth Anna, kabinet jogszabálytanárnő. Most már mindannyian tudjuk, hogy az 50% az 50%. Ferenci Edith, a hosszú és fárasztó beszélgetések lényegét lassan megértjük, és próbáljuk a jövő életünkre. Most egy kicsit beszélek az iskolánkról és a környezetünkről. A 7. kerületben, a Dohány utcában egy új, modern iskola található, melyben tilos a dohányzás. A falak között csiszolódtunk kis kavicsokból remélhetőleg gyémántokká. Örülünk, hogy itt lehetünk, hisz együtt voltunk 2 éven át mindannyian összezárva. Na és mik voltak az órákon? Erről aztán lehet mesélni. A tanárok folyamatos írd az anyagot mondatuk elég sokat segített, bár nem nagyon írtunk, de néha napján az osztály föltámadt. Ez nagyon ritka alkalom volt, főleg akik nehezen tudtak felkelni otthon ágyukból. Persze voltak olyanok is, akik már nem tudták kivárni a 8. órát, ezért úgy döntöttek, megszabadulnak a kínoktól, és elhagyták az iskola épületét. Tegyük hozzá biztos fájó szívvel, hisz ott hagyták azokat a társakat, akik bent maradtak és kínoztatták magukat tovább. Igen, elismerjük itt most mindenki előtt, hogy voltak dolgok, amiket nem kellett volna csinálnunk órákon, de azért valljuk be, elég jó kis csapatmunka volt ez. Tisztelet a tanári karnak, hogy elértük az osztályt 2 éven át. Nem is tudom, hogy ez lehetséges lett volna, ezért külön köszönet jár önöknek. Reméljük, hogy sok ilyen normális osztályt fognak ki, aminek mi voltunk, de szerintünk ilyen nem lesz. Ne feledkezzünk meg munkahelyfőnökeinkről, tanulófelelőseinkről sem, hogy beavattak a rendszeres munkavilágába. Sok mindent tanultunk az árufeltöltéssel kapcsolatban, és kár, hogy a leltározásban nem volt részünk. Köszönjük szüleinknek, hogy annyi éven át műstöltek minket a tanulással, valakinél bevált, valakinél nem. Ha nem is fogadtuk meg tanácsaikat, majd a való életben rádöbbenünk, hogy jobban kellett volna tapasztalt szavaikra figyelnünk. Ígérjük, hogy nem bukunk meg a vizsgákon, és a túlmentünk mindenen találkozunk az érettségén is. Búcsúzik a 2/10 osztály. This is the way you left me, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and every day. This is the way you left me, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. 2 o'clock in the morning, something's on my mind. Can't get no rest, keep walking around. If I pretend that nothing ever went wrong, I can get to my sleep, I can think that we just carried on. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm waiting.
love, no glory, no happy Egyszer véget ér a lázas ifjúság. Egyszer elmúlnak a színes éjszakák. Egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár. Ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lázas ifjúság. Egyszer nélkülünk megy a vonat tovább. És az állomáson állunk, ahol integetni kell, de a búcsúra csak pár ember figyel. Egyszer véget ér a lázas ifjúság. Egyszer elmúlnak a színes éjszakák. Sajnos véget ér az álom, sajnos véget ér a nyár, de a szívünk addig új csodára vár. Ezért ne féljünk az újtól, mert az jót hozhat nekünk. Talán abban van az utolsó remény. Létünk ingoványra épült, mely a sötét mélybe húz, de ha akarjuk, még tűzhet ránk a fény. Egyszer véget érnek múló napjaink. Egyszer elbúcsúznak túlzó vágyaink. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk. Az utolsó remény. Létünk ingoványra épült, mely a sötét mélybe húz, de ha akarjuk, még tűzhet ránk a fény. Egyszer véget érnek múló napjaink. Egyszer elbúcsúznak túlzó vágyaink. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk. Fogadják szeretettel a 2/10 élelmiszer és vegyi áru eladó osztályról szóló kisfilmet. To me, I know who you are. Come around, don't be acting funny. I know who you are. What's the reason you been frontin' for? I know who
are. I don't know just who you starting on, but I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. Sitting on the couch, baby, I know who you are. Could tell from your dress that you looking for the stars. Trying to keep it cool even when they play a song, but your body keep talking in your eyes, say it all. It's okay, be yourself, go ahead, break a leg. I've been waiting for the show. Show me something, show and tell. Show these haters I ain't pussy if you wanna take a smell. If I had one wish, I throw them in the wishing well. It's okay, take a charge, now I'm back to ballin'. This ain't a motherfucking movie, don't know what you call it. Acting moody when you know this ain't your first time here. Take a sip of this Patrice, better get your mind clear. Now, you ain't gotta lie to me, I know who you are. Come around, don't be acting funny, I know who you are. What's the reason you been frontin' for? I know who you are. I don't know just who you starting on, but I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. I know who you are. 4 hoes in the car, more girls in the trunk. We gon' break the law. We shoot if you draw. Smash it if she call. We some young stars. I win, no lose at all. I'm on my second win. My chick more than a 10. We was the best of friends till I tried to sex her friends. It's a sunny day. I rock Versace lens for my birthday. She gon' cop me a Benz. I like girls with money that know who they are. Baby independent, so she going far. Stunting in a rental, that's a loaner car. Nigga, be yourself, cause that's what I'm on. Now, you ain't gotta lie to me, I know who you are. Come around, don't be acting funny, I know who you are. What's the reason you been frontin' for? I know who you are. I don't know just who you starting on, but I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. It's okay, be yourself, go ahead. It's okay, now I know who you are. I know who you are. Frontin' for your friends, baby, I know who you are. Tired of them lanes, baby, I know who you are. Don't you be ashamed, say, I know who you are. Yeah, I know who you are. Same team, man, I'm sticking with them. I know who you are. So why you acting different, nigga? I know who you are. Say, I know who you are. I know who you are. A 3/11D élelmiszer és vegyi árueladók a közösen eltöltött 3 évéről egy rövid búcsúbeszéddel és kisfilmmel emlékeznek meg. Kedves igazgatóasszony és igazgató helyettes asszony, tanárok, diákok, szülők és a többi vendég. A mi szívünk is díszbe öltözött, hiszen a dal nekünk ránk, a vers rólunk szól nekünk és rólunk, erről a végzős osztályról, aki örül a dalnak, ennek a derűs napnak és szereti az élet vidám oldalát. Mindezt számtalanszor bizonyítottuk már, hiszen az évek folyamán rengeteg olyan alkalom adódott, hogy szigorú kötelezettségeink mellett jól éreztük magunkat az iskolában. De az élet nem volt mindig móka és kacagás, szintfelmérők, szintvizsgák, hosszú sora követte egymást. A vidám önfelett napokért és a sikerért azonban köszönetet kell mondanunk a tanároknak, akik féltő gondolatokkal és szeretettel vettek körül minket. Kitartó türelmükre volt szükség az évek során. Nem volt például könnyű dolguk a szakmai tanárainknak sem, amikor a dolgozatok sokadik halasztására irányuló könyörgéseket kellett elutasítaniuk. Legtöbbet osztályfőnökeink bajlódtak velünk, akiknek ezentúl minden szívből köszönünk, de kérjük végső erejükkel segítsenek megtenni nekünk a szakmai vizsgához vezető utolsó lépéseket, és ha azon túl vagyunk, majd megpihenhetnek. A feltűzött szallag jelzi, hogy hamarosan véget ér számukra a középiskolai élet, és helyünkbe lép a következő évfolyam, akiknek a baráti jócsal azt üzenjük, hogy igyekezzenek még nálunk is jobban élni a Terézváros szakközépiskolai szakiskola adta lehetőségekkel.
for your sake, believe I do. If you don't love me, why do you raise my hopes? No matter what happens, I can't let you go. You got it wrong, I didn't wanna hurt you. I wanna be all the words. You can think this idea why you're not talking to me. I'm trying to be the perfect man you always want me to be. I'm accustomed to you, you're a part of my life. Everything I told you, honey, I have nothing to hide. You're my little angel, you're my little star. I'm still waiting every hour, you're so close to my heart. All my life I've been waiting for one moment in time. We're together, I adore your eyes, adore the sweet smile, girl. I don't give a damn about what somebody told you. I will ever do you, cause baby I love you. If the worst comes to the worst, I'm gonna hold you. I feel you far from the living end. We walk through the world where nobody has been before. Turn back the hands of time, open every door. I swear I will lay you down and show I love you more. To retrieve your affinity every day, every night. I wanna see you, baby, staying by my side. I'm going down on my knees for you. For your love, I do it for your sake, believe I do. If you don't love me, why do you raise my hopes? No matter what happens, I can't let you go. You got it wrong, I didn't wanna hurt you. I wanna be all the words you look into my eyes. Put me out of my misery, I have never told lies. I hope that you come back to me. I want to spend my time and loving you forever. No matter what happens, so we must stick together. Come on, trust in my words, give me your heart back again. Kiss my lips, touch my hand, give me a second chance. My heart is pumping, have a feeling that I've never felt. If I'm alone to be with you, the luck is coming to my world. Cause I remember you was perfectly happy to find someone like me in a world full of traffic. Offer for your drinks, it's not only a traffic. You're the only one for me. Walk through the world where nobody has been before. Turn back the hands of time, open every door. I swear I will lay you down and show I love you more. To retrieve your affinity every day, every night. I wanna see you, baby, staying by my side. I'm going down on my knees for you. For your love, I do it for your sake, believe I do. If you don't love me, why do you raise my hopes? No matter what happens, I can't let you go. You got it wrong, I didn't wanna hurt you. I wanna be all the words you do. If you don't love me, why do you raise my hopes? No matter what happens, I can't let you go. You got it wrong, I didn't wanna hurt you. I wanna be all the words you do every day, every night. I wanna see you, baby, staying by my side. I'm going down on my knees for you. For your love, I do it for your sake, believe I do. If you don't love me, why do you raise my hopes? No matter what happens, I can't let you go. You got it wrong, I didn't wanna hurt you. I wanna be all the words you do every day. Elérkeztünk az utolsó műsorszámhoz, a zárókeringőhöz. Hagyományainkhoz híven a szalagavató ünnepség a keringő után a családtagok és a tanárok felkérésével zárul. Köszönjük a diákoknak a csodás műsort, és a kedves vendégeknek, hogy jelenlétükkel megtisztelték rendezvényünket. Fogadják szeretettel a 13. A lélegzetelállító pécsi keringőjét. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December.
Once upon a December.